Hello, sziasztok, Dark vagyok, és ez a Good Game Empire lenne, és csak nekem 9 tapasztalatpont kell a következő szintig, ami az 50. tapasztalat szint, nem, maga a szint. Igen, és ez meg lesz, akkor kapok még 25 pontot, majd még kapok egy csomó pontot, azt össze fog jönni ez is, az 130 rubint, plusz még kapok 60-at, az 190 rubint, 257, akkor megvan jó, akkor az nekem annyi elég. Igen, ez is kész lesz. Na nézzétek már, 9 perc múlva kapok 10 tapasztalatpontot, oda 9 kell, és hát mondjuk, hogy jól fogok járni. Úgyhogy még 5 óra mire csinálja. Tévitek valamit, itt semmit, jó? Jó, benézek. Jó, ez picit szétszedtem a tapasztalatpontért. Na, mindegy. Én nekem ez nagyon-nagyon nagy fordulat lesz, mert már nagyon szeretném 50 szintű legyek, mert tudjátok, piros lesz a várfalam, meg ilyenek, pirosra tudom csinálni végre. A várkaput, a várfalat tudom pirosra, tehát 51-es szinttől ezeket tudom pirosra, a tornyokat, utána a vártornyot tudom 52-es szinttől pirosra. És én nagyon-nagyon szeretnék pirosra lenni, mert örülnék neki. Szóval ezt nagyon-nagyon kell néznetek, én ezt nagyon-nagyon föl fogom venni, ezt föl fogom rakni mindenhova. Ha jó, nem mindenhova. De azért föl fogom rakni ide-oda. Mit fejlesztek? Itt tesztek is szart. Igaz, nem ez a feladatom, de fejleszteni fogom, meg kell még fa majd, meg ilyenek. Igen, egyébként Magyarország egyen játszok, és adjatok erőforrásfalut sivatagon. Adjatok tesók, adjatok nekem erőforrásfalut, nagyon-nagyon. Nagyon-nagyon kell nekem az erőforrásfalut. Harattóvel. Igen, ide benézünk. Jó. Nem tudom milyen használni, viszonylag meg az erőforrások. Na mindegy. Ezt nagyon figyeljük. Kérdés, hogy 35 rubinért most csinálja, vagy nem. Vagy mi legyen. Egyébként bandicam-mel veszem, nem érdekel. Mit szóltok hozzá, akkor is bandicam-mel fogom venni ezt az egész hart. Ma 3 perc. Pár másodperc veszem, jó. Akkor csak egy olyat, hogy megállítom. Szünet. És akkor majd, amikor 1 perc lesz, akkor visszatérek. És gyerekek, már 1 percig tartunk, igen, visszakapcsoltam a videót. Föl fogom venni, amikor 60-as szintű leszek, és amikor 70-es szintű is. 70-es szintnek nagyon fogok neki örülni. Magyarország egyen játszok. Ez így a nevem. Így ez. Én alsó vonal, Dark Metal, alsó vonal. Akárhol rám kereshettek, ha akartok együtt csináltok velem ilyen good game-es videót, vagy akármiről, amit ismerünk együtt játékokat, ezt akkor játszunk. Szintén gyerünk, tapasztalni 10 másodpercnél fel fog fejlődni. Igen. Nem, akkor ezt megvárjuk. Gyerünk. Igen, ez a videó 2014.07.29-én készült, szóval még biztos, hogy aktív leszek, nem leszek rom, meg ilyenek, és visszaírok annak, aki szeretné, csak írja nekem azt, hogy Youtube-ról látott engem. Mert az úgy jó. És akkor most. Ez az! 50. szint, gyerekek! 50. szint! 50. szint! Egy új veszedelem, mi ez? Tűzcsúcsok. 50. szint, azt a... Fú, nagyon-nagyon köszönöm. Ezt mondtam, én vagyok, de talán nem megyek ki a tűzcsúcsokra, csak majd később. Igen. Na, akkor nézzük, hogy ezt még nem fogom csinálni. És van rá.
Túl! Azt a de jó! De örülök ennek, de jó végre, hogy magam így elkezdtem egy játékot, és tök jó, hogy már itt tartok, mert körülöttem már kinyírtam mindenkit, sok mindenkit, ők ide költöztek, ő is ide költözött, ő is ide költözött. Na mindegy. Na, szóval nagyon-nagyon örülök, hogy 50. szintű lettem, és köszönöm, hogy megnéztetek. Az 50. szint. Na, mindegy, örülök ennek, nagyon-nagyon jó volt, oké. Ide, jó ezeket megnézzük, ide is, jó van, oké. Égő hamak. Csatakiáltás, jó van, ennyi. Tornyataszék, fejlesszük itten. Én kaptam XP-s feladatot végesen, eddig nem is volt, nem is kaptam, aztán elkezdem megint kapni. Na mindegy. Akkor köszönöm szépen, hogy megnéztetek, Dark Metal voltam, sziasztok!